szerettük volna a saját brandünket nemzetközileg ismertté tenni, megszületett az ötlet, hogy készítsünk egy olyan ingyenes játékot, ami el tudja vinni a mi hírnevünket a világba, és legyen ez valami olyan érdekes, annyira megkapó, annyira egyedi, hogy lehetőleg minél inkább felhúzzák az emberek a szemöldöküket, hogyha meglátják, de ugyanakkor bevonódjanak és szívesen játszanak vele. Így esett összességében a választás egy már ismert szolgáltatásnak, a Google Street View-nak a játékosítására. Viszonylag egyszerű az ötlet, a játékosokat ledobjuk valahol véletlenszerűen a világban, és nekik ki kell találniuk a Street View-n barangolva, hogy melyik városba kerültek. Ez amennyire egyszerűnek hangzik, annyira addiktív, annyira bevonja a játékosokat, képesek akár 4 órát, 20 percet is azzal tölteni, hogy barangolnak egy városba, vadászva a boltokon, vagy taxikon, vagy buszokon lévő feliratokat, hogy vajon hol lehetnek. Az alapelképzelésünk az volt, hogy elkészítjük ezt a játékot, és úgy fogjuk népszerűsíteni, hogy különböző versenyekre nevezzük be. A legelső verseny, amire beneveztük, ez a Mozillának a Game On nevezetű versenye volt, ami kifejezetten online játékok megmérettetése volt, és innét indult el végül a Pursuit a nemzetközi útjára. A Pursuit Veremai eredményeiről talán az mondja a legtöbbet, hogy több mint 2 millióan játszottak vele eddig, és bekerült egy nagy nemzetközi marketingversenynek a döntőjébe is, ahol meghívtak bennünket San Franciscóba egy díjkiosztóra. Azóta is több nagy nemzetközi cég keres bennünket, ilyen és ehhez hasonló technológiák, vagy ehhez hasonló játékosításnak a megtervezésével, elkészítésével. Mindent egybevéve nagyjából 40 órányi munka ment bele fejlesztési időben a nullától a teljes készültség állapotáig. A jövőre nézve a terveink azok, hogy továbbfejlesztjük a játékot közösségi média és mobil platformok irányába, a legnépszerűbb mobil platformokra.